A Haldorádó termékek 12 éves történetében talán egy dolog volt az, amely mindig állandó, az pedig nem más, mint a folyamatos fejlesztés és megújulás. Ebben a filmben számos 2020-as újdonságot kívánunk bemutatni, de ez csak egy része, töredéke annak, ami rátok vár ebben az évben. Gábor az imént a fejlődésről és a folyamatos fejlesztésről beszélt, és ez nem csak a termékekre igaz, hanem magára a tesztcsapatra is. Egyre nagyobb létszámú és egyre tapasztaltabb teszthorgász csapat segíti a mi munkánkat. Időnként felbukkanó észrevétel a filmjeinknél, hogy idézőjelben meghívnak minket horgászni egy-egy vízterületre, de úgy, hogy azt mondják, hogy gyere ide és mutasd meg, hogy itt mit tudsz fogni a csaljaiddal. No és hogy jön ez ide? Hát gondoltunk egy merészet, és ez a film nem kizárólag kettőnkről, nem kizárólag kettőnk horgászatáról, hanem arra a csapatról szól, akik aktívan részt vettek az itt bemutatásra váró termékek kifejlesztésében, tesztelésében. Akik az ország különböző pontjain mutatják be ezeknek a termékeknek a működését. Csapjunk is bele! Na gyere csak ide! Ez az. Meg vagy. Ez sipis visszaengedés volt. A 2020-ban megjelenő Haldorádó Blendex újdonságokon nem egy, nem két horgász dolgozott, hanem a komplett Haldorádó Féder és Carprim. Nagyon sok vizen próbáltuk ezeket, jelen pillanatban most a Majosházán található Harcsa horgásztavon vagyok. A mai napon az új Blendex anyagcsaládból én a Tintahal polipot választottam, amely egy fekete színű, magas hallisztartalmú kaja. Ez nagy számban tartalmaz ilyen rózsaszín mikropelleteket, amelyek szinte világítanak lent a sötét etetőanyagon. Ezt önmagában használom, vízzel kevertem be, és közepes lúgbőségű rostán törtem át, hogy homogén legyen. Így tökéletes metódhorgászathoz. Tetszett neki a triplex ízesítés. Nagyon lassan mozog a hal, hűl azért a víz rendesen. Meg hát ezzel a bottal nem is annyira érzi a komoly ellenállást. Talán nyugodtabb. Nem védekezik olyan vadul, mintha egy merev bottal próbálnám feltépni a fenékről. Kétbotos pecánnál szinte borítékolható, hogy a hal átmegy a másik zsinór alatt. Gondolom ez csak velem fordul mindig elő. És akkor mint egy pókszövöm alul-fölül, hogy ne zavarjon a fárasztásnál, de lehet, hogy ő most visszafordult. Azt vettem észre, hogy hiába nagy halra horgászom, azért elkél a pici horog. Éppen ezért jó a Blendex Hydro Csali, főleg a pici, mert az nem emeli föl ezt a kis horgot se, tökéletesen elfekszik a fenéken, szinte súlytalan az a csali, minimális ellenállással tudja felszippantani a ponty. Ilyenkor már minden rugalmasságra szükség van, hogy nehogy itt veszítsük el. Nyúzom, de nem fárad. Fú. Ilyenkor azért már kap egy kis terhelést a bot. Annak ellenére dolgozik ez így, hogy nem erőltetem a halat. Mi lenne, ha még húznám is? Ez az megvan! Oly, de nagy csata volt! De szép hal. Olyan gyorsan jött a kapás, hogy még kaja ott van a kosárba, egy része. De nem számít, mert ki tudta szippantani a csalit.
Nézzétek meg, gyertek kicsit közelebb. Látjátok ott benne? Ott a kosárban még látni, hogy világítanak a Blendex etetőanyagnak a pelletjei. Ott volt közte a csali is, de hát ez a kis mohó azt nem vette észre, hogy az mellett van egy horog is. Na gyere! Ilyen gyönyörű, szép, erőtől duzzadó tőpontyok lakják ezt a hartyahorgásztavat itt Majosházán, ezért szeretünk ide járni. És lám, a Blendexnek ők sem tudnak ellenállni. Három éve kezdődött a sikersztori, melynek neve Blendex. Természetesen ezt megelőzte további bő 2 év tesztelés, próbálgatás, mire forgalomba hoztuk a Blendex pop-upokból az első 4 ízt. A Blendex szó a blend, azaz kevert szóból ered, amely tökéletesen illik ezekre a csalikra, hiszen az évek, évtizedek alatt megtapasztalt legfogósabb aromáinkat és színeinket ötvöztük, amelyeket a dobozban található folyékony aromakoncentrátummal még tovább fokozhatunk. A Blendex pop-upnak van nagy pontyos, big cat és féderes metód változata. A pontyozóknak a nagyobb 12 és 14 mm-es csalik készültek, míg a féderezőknek 8 és 10 mm-es méretűek. A gyors pecákhoz nehéz ettől jobbat elképzelni, vagy fogósabbat, legyen szó féderes, bólis, vagy akár hagyományos pontyhorgász módszerről. Az első évben forgalomba került 4 íz, a következő volt: ananász és banán, eper és méz, tintahal és polip, fokhagyma és mandula. Még az elmúlt évben bővült a család a valsav és mangó ízesítéssel. Ezzel egy időben került forgalomba a pop-up csalikkal azonos ízesítésű, világoskék dobozú hidro csali család, amely egy mérsékelt felhajterejű wafter csali. Ez azt jelenti, hogy önmagában ugyan lebeg, de a csali tüske és horog éppen annyira elnehezíti, hogy az szinte súlytalanul fekszik el a mederfenéken, vagy épp a metódkosárban. Ez a csali a céltudatos nagyhalhorgászatok, valamint a kiélezett versenyszituációk nyerő csalija. Az új Blendex család az Orosházi bányatavon is kiválóan működik. Már az első évben sokan keresték a csalik mellett található aromakoncentrátumot is, ezt 2019-es évben hoztuk forgalomba Blendex Serum néven. Sikerült ehhez egy tökéletes adagolót találni, amelyből külön-külön vagy akár egyszer is ki lehet nyomni a 2 különböző aromát. Ezt lehet a csalira, a megtöltött kosárra vagy a PVL csomagokba is nyomni, természetesen a PVL hálót sem oldja. Bár eredményes felhasználásának csak a fantázia szab határt. Az elérhető ízek természetesen passzolnak a Blendex csalikhoz. A Haldorado Fader Team tagjaként én is örömmel vettem részt a 2020-as Blendex újdonságaink fejlesztésében, amelyet kollégáimmal együttműködve sok helyszínen és változatos körülmények között tehettünk meg. Már jócskán benne járunk a hidegvízi időszakban, éppen ezért erre a mai horgászatra néhány olyan praktikával készültem, amelyekkel eredményesen használhatók az újdonságaink ilyenkor is. Apropó mai horgászat, jelenleg az egyik kedvenc tavam, a Millér horgásztó partján ülök,
Itt próbálom ma becserkészni a tó termetes pontjait. A keverék, amivel készültem, 2 komponensből áll, és mindkettő a Blendex etetőanyag családtagja. Az egyik a sötét tónusú triplex, míg a másik a pink színű és szintén sok-sok peletet tartalmazó édes keverék, az eperméz. Elsőként mind a kettőt külön-külön megnedvesítettem, illetve lerostáltam, majd összekevertem a 2 összetevőt. Ez a kaja tökéletesen felkínálható a metódkosarak mellett, nagy kedvencemben, a pelletféder kosárban is. Ebbe egy jó nagy tartalmas gombócot bele lehet gyúrni, amiből kedvükre csemegészhetnek a halak. Akárcsak a korábbi Blendex csalik, a triplex is megtalálható pop-up, illetve hidró változatban egyaránt. Én a mai napon csak az utóbbit használtam, és ezen belül is a metód méretet. Eleinte csalitüskére tűztem egy-egy szemet ebből, egész pontosan a 10 mm-es változatot használtam, viszont több kisebb ponty, illetve tokhal megfogása után úgy gondoltam, hogy növelni fogom a csali méretét, és megpróbálom ezzel szelektálni a halakat. A nagyobb csali ebben az esetben konkrétan egy dupla hidrófüzért jelent. Pontosan 2 darab 10 mm-es triplex golyót fűztem föl egymás mögé a hajszálelőkére. A csalogató hatás fokozása érdekében a már megtöltött etetőkosárra némi Blendex szérum aromát csöpögtettem, és szintén ebből az új triplex ízesítésből. Nem sokat szórakozott vele. Ahogy megkaparintotta a csalit, egyből meg is iramodott, aztán húzta a nyeletőféket. Az már nem egy rossz előjel, hogy a bevágás után nem éreztem ezt a kis visszarángást, kis ugrabugrálást, amit a kisebb pontyoknál szokás, hanem úgy szépen egy nagy lusta súly nehezedett a zsinór végére. Hű, de szép hal! Ebben a hideg, zord időben a látványa is brutál, ahogy egy ilyen nagy ponty itt küzd a vízben. Ott van! A dupla triplex csali. Ott virít a szája szélén. Azt a mindenit! Hát nem egyszerű megemelni. Gyönyörű, nagy, fenséges tőponty a hideg vízből. Hát ez egy hibátlan szépség. Nagyon fontos, hogy mi nem magunknak, hanem nektek, termékeinket rendszeresen használó és kedvelő horgászoknak fejlesztjük az újdonságainkat. Ezért folyamatosan kérdezzük, hogy milyen új ízeket, aromákat próbálnátok, vagy éppen mit hiányoltok a Haldorado termékpalettáról. Rengeteg új ötletet kapunk tőletek, amelyet nekünk csupán meg kell valósítanunk. A tavalyi évben is számtalan levél érkezett azzal kapcsolatban, hogy melyik legyen az új 6. Blendex íz. Próbáltuk ezekből az ötletekből a lehető legtöbbet kihozni, és így alkottuk meg a Triplex Fantázia nevű új csalinkat, amely 3 különböző színű, piros, sárga és fekete, és 3 különböző aroma keveréke. A nagy ponty, a frankfurti kolbász és a tintahal együttesen egy igazán egyedi és harmonikus keveréket képez. Így van benne édes, van benne fűszeres, és van benne halas aroma is, amely megfelelő arányban keverve valóban egy nagyon ütős csali aromát eredményezett. A Triplex az év bármely időszakában nagyon eredményesnek bizonyult, én magam és csapattársaim is nagyon sok szép halat fogtunk vele, önmagában és más csalikkal kombinálva egyaránt. Az új íz a szérumok között is megjelenik, de azt egyelőre a 2 tégelyes tartóba még nem tudtuk megoldani, hogy a 3 különböző íz elszeparáltan kerüljön bele, ezért a nagy ponty piros színben, míg a frankfurti kolbász és a tintahal keverve sárga színben került az adagolóba.
Íme az első gyönyörű tükörponty a baktói Boilis horgásztóból. Ő is a Blendex fokhagyma mandula etetőanyagra csábult el. Ezen a tavon egyébként rendkívül jól működik, ha ezt az etetőanyagot spéci additív fokhagyma kivonattal tuningoljuk. Rendkívül nagyra értékelik az ilyen gyönyörű termetes halak is. Ezt a gyönyörű termetes amúrt a hideg víz ellenére is sikerült horogra csalnom az új Blendex fokhagyma mandula etetőanyaggal. Úgy gondolom, ha ebben a hideg lehűlt vízben is kapásra sikerült ingerelnem ezt a gyönyörű halat, akkor az év bármely szakában eredményesen horgászhatok ezzel az etetőanyaggal ilyen gyönyörű halakra. Már eddig is sok 2020-as újdonság képbe került, de úgy gondolom, az igazán nagy durranás az csak most következik, egy új etetőanyagcsalád, melynek neve Blendex. Nem titok, hogy ennek ötlete is tőletek származik. Számos hajmeresztő javaslattal éltetek, hogy miként lehetne ezt megvalósítani. Most ezeket inkább nem sorolnám föl, ehelyett nézzük meg, hogy milyen lett a végeredmény. Ahhoz, hogy ne egy divat terméket, hanem egy valóban fogós és értékes csalogatóanyagot állítsunk össze a Blendex családban, meg kellett nekünk is vizsgálni, hogy mit használ a legtöbb horgász, mit tölt az etetőkosarába vagy a PVA hálójába. Ez legtöbbször etetőanyag, illetve mikropellet. Na mi ezt a kettőt kevertük a tökéletes arányban. Nézzük meg ezt egy konkrét példán keresztül. Itt van előttem a Triplex etetőanyag, amelyben jól láthatóan vannak piros, sárga, fluopiros és fluósárga színű, nagyponty és frankfurti kolbász ízesítésű mikropeletek. Ez így együtt nem csak hogy jól néz ki, hanem nagyon fogós keveréket is képez. A finom szemcsis etetőanyag metódkosárba töltve szinte lerobban. Az távozik elsőként a kosárból, míg a mikropelet szemek a később érkező termetesebb halakat is megvárják. Hoho! Nem rossz hal. Hideg víz ellenére nagyon szépen húz. Elég jó halnak látszik. Kíváncsi ezek mekkora lesz. Fú. Közel van a nádas szembe. Nem szeretném, hogy elérje. Tomi, hogyha közétek, hogy gyere át ide, könnyebb megszákolnunk. Lehet, az lesz. Úgyis balra tart, erősen. Közelít, közelít. Még nem láttuk mindig. Letkornak már a vége látszódik. Az igen. Tomi. Ez komoly jószág lesz. Emeld, emeld, emeld. Azaz. Oké, megvan. Szuper! Ügyes vagy. Úgy látom, ez a stickmixes, triplexes okosság most nem hagyott cserben. Meg egy szép halat ott. Azaz, gyerünk. Azért ezeket az etetőanyagokat megnézve látszódik, hogy bőven van bennük anyag. És hogy mi az optimális keverési arány pellet és etetőanyag között, 50-50, 60-40 vagy 70-30%. Ez legyen titok, hogy legyen a konkurenciának is mind gondolkodni egy kicsit. Ez így tökéletes, ahogy mi belőttük. 6 különböző változat közül 2 durván halas, hallisztes alapú. Az egyik a Triplex, a másik pedig a tintahal és polip. A további 4, a fokhagyma mandula, az eper méz,
a valsabb mangó, és végül nem utolsó sorban az ananász banán pedig édes alapú keverékek. Csodás tűponty, mely nem tudott ellenállni a Blendex Triplex popátnak. Ezek a keverékek nagyon jól működnek a PVS horgászat folyamán is, viszont ahhoz, hogy használni lehessen, fontos, hogy meg kell nedvesíteni a szemeket, de nem víz segítségével, hanem egy apró trükkel, mindjárt mutatom is. Ez kell egy triplex kaja, és mint előbb említettem, a nedvesítéshez vizet nem használhatok. Erre a specialitív termékek tökéletesen megfelelnek. Ezek garantáltan nem oldják a PVA-t, felnedvesítik az etetőanyagot, és egy nagyon markáns ízt adnak még pluszban hozzá. Most nagyjából egy negyed tasak kaját keverek be, ehhez fél decinél nincs többre szükségem. Jöhet a keverés. Fú, már most nyomja az erős illatokat. Valóban minden jó a pontyok számára. Nincs is más dolgom már, hogy betöltsem a PVA hálóba. Betöltöm a hálót. Nem kell belőle sok, nagyjából cső felé szoktam tölteni. Ez még jó dobható lesz. Mehet a tömörítés. Ez nagyon fontos, ettől lesz kemény a hurkának az állaga, és pontosan jól dobható. Ez a vízbeérés után nagyjából 1-2 perc is feloldódik, szinte szétrobban a csali körül. Ezzel elkészítve az etetőszőnyeget, és ez fogja várni majd a nagyobb pontyokat. Jöhet a csali. Egy szem triplex hidró, és soha nem a csomóba tűzem a horgot, hanem magába a hálóba, és így átvezetem. Ez a legjobb megoldás. Felső csomónál egy hulokkal rögzítem, és mehet is befele. Ez igen. Nem is arról szól, nem? Aha. Hagyjat egy kis burványt. Segítesz megszákolni? Persze.
Azért itt látszódik a lágybotnak az óriási előnye, mert szinte csak a szája szélébe akadt meg, egészen finoman a horog, és lám, mégis sikerült partra segíteni ezt a gyönyörű szép óriást. Egy újabb hibátlan, gyönyörű kapitális tőponty a Derekegyházi tóból. Na, hogy tetszettek az itt bemutatott új termékek? Mi biztosak vagyunk benne, hogy sokak megtalálják benne majd nagy kedvenceiket, és hozzásegíti őket egy-egy gyönyörű szép fogáshoz ebben az évben is. Hogyha tetszett ez a film, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a Haldorádó YouTube csatornájára, ahol további érdekes filmeket, hasznos tartalmakat találtok. Ha van bármilyen ötletetek, javaslatotok, most se tartsátok magatokba, osszátok meg velünk!